Augusztus 25-én vasárnap délután 3-kor rendezte meg a Törekvés Sportegylet kerékpár és motorversenyeit. A viadal fő attrakciója Magyarország 10 kilométeres bajnoksága és a 2000 méteres akadályverseny volt, amelyen az akkori idők legjobb kerékpárosai vettek részt. A versenyt a Stefánia út sarkán lévő Millenáris sportpályán tartották. A magyar sport bölcsőjeként számon tartott pályát Bláti Ottó Titus villamosmérnök, a Transformátor egyik feltalálója, a Humnia Magyar Bicikliklub akkori elnöke tervezte az ezredévi sportünnepségek számára. Az esemény után az 500 méteres sík kerékpárpályát átépítették és modernizálták. Öltözőket, vízvezetéket, mellékhelyiséget építettek hozzá. Számos atlétikai és kerékpárverseny mellett itt rendezték 1897-ben az első nyilvános magyar labdarúgó versenyt is. Augusztus 25-én vasárnap délután 3-kor rendezte meg a Törekvés Sportegylet kerékpár és motorversenyeit. A viadal fő attrakciója Magyarország 10 kilométeres bajnoksága és a 2000 méteres akadályverseny volt, amelyen az akkori idők legjobb kerékpárosai vettek részt. A versenyt a Stefánia út sarkán lévő Millenáris sportpályán tartották. A magyar sport bölcsőjeként számon tartott pályát Bláti Ottó Titus villamosmérnök, a Transformátor egyik feltalálója, a Humnia Magyar Bicikliklub akkori elnöke tervezte az ezredévi sportünnepségek számára. Az esemény után az 500 méteres sík kerékpárpályát átépítették és modernizálták. Öltözőket, vízvezetéket, mellékhelyiséget építettek hozzá. Számos atlétikai és kerékpárverseny mellett itt rendezték 1897-ben az első nyilvános magyar labdarúgó versenyt is.